Sokan meglepődnek azon, hogy masszázs közben nyugodtabbnak érzik magukat, mint egy közeli kapcsolat érintésében. Ez nem furcsa, és nem is jelent problémát a kapcsolataikban. A test nem azt figyeli, ki ér hozzá, hanem azt, mit várnak tőle közben. Egy professzionális masszázsban az érintésnek világos határai vannak. Nincs elvárás, nincs szerep, nem kell reagálni, visszaadni, megfelelni. Az idegrendszer ezt biztonságként érzékeli. Közeli kapcsolatokban az érintés gyakran mást is hordoz, érzelmeket, múltat, kimondatlan elvárásokat. Ezért fordulhat elő, hogy egy határozott, tiszta keretek között zajló érintés megnyugtatóbb, mint egy szeretettel teli, de összetettebb helyzet. Masszázs közben nem történik semmi különös. A test egyszerűen megérzi, hogy most nem kell készenlétben lennie. És ez sok nőnek ritka tapasztalat.